Cső srácok, a mai videóban befejezzük az Aeroxot, ha érdekel a videó, tarts velem! Na most, ugyebár, itt a Roxy blokkunk, visszaszereztem a kameratartót, itt a Roxy blokkunk, az S6-nak a Sport Pro-ja fog fölmenni, RT dugattyút adnak hozzá, tök érdekes, bele van írva, hogy RT. Belepróbáltam a csapszeget, a Dopplernek az Endurance főtengelye, SKF csapágyak, normálisan beállítjuk a préssitagot, de előtte fogunk cserélni egy olajat. Ebből már leengedtem. Ilyenkor úgy szoktam csinálni, hogy kiengedem. Fogom. Van itt ez. Ezt a lyukat ugye nyilván miután kiengedted, visszacsekkered bele. És utána kifújod egy kis féktisztítóval, és átjáratod egy icipicit, hogy mizu. Sajnos vagy nem sajnos, a blokkunk nem a legszebb állapotban van. Ez a része egyébként még tűrhető, viszont a másik felünk, ő azért elég ütött kopott. Tehát ez föl lett már takarítva, viszont jó lesz az így is, de ja, azért kell jófajta, jó minőségű paszta rá, azt ennyi. Nyomatékra lecsekkertük. Még egy picit. Jó, ez letapadt. Semmi baj. Jó, oké. Itt az olajunk, és a kimérő, amit fogunk használni. Nem kell pánikromot kapni. Ez az olaj ez úgy fog kinézni, mint a szarom. Tehát, mint hogyha egy lecsapágyasodott dízelautóból engednénk ki. 110 ml-t ír elő a gyártó. Gyártó alatt értsd a Yamaha, vagy hát a Minarelli. Ez így néz ki ez az olaj. Kurva szarul néz ki, de ez új olaj. És ez 100. Kerekem. Jó. Hozom a töltsért. Itt van fent az is közben. Jó, kifújjuk gyorsan. Oké. Alá fogjuk pakolni egy kicsit. Jaj! Olaj kicserélve. Tehát ezt normálisan visszatöröljük szépen. Lefújjuk. Így. Nagyon jó. Mehet vissza bele a csekkerő. Igen. Tehát, végáttételből lecseréltük az olajat. Amúgy, ha többet teszel bele, akkor nem lesz baj. Ha kevesebbel van nagyobb baj. Hogy itt van egy túlfolyója, és ott ki tud folyni. Nyilván akkor a hónod alja is olajos lesz. Tehát ezért nem éri meg többet tenni, meg hát olyankor pazarolod az olajat. A bolond olajat. Úgyhogy ja, tehát azt nem kéne azért. De igen. Tehát itt a túlfolyó, ez egy ilyen csővel van elvezetve, vagy csőbe általában szokott lenni olaj. De ebben nincs. A csövet is letöröljük szépen. Eddig leugrott. Tehát a csövet is letöröltük szépen. Szépen lefújjuk. Körbe törlöd. Magát a csövet is kifújhatod, bár nincsen túl sok értelme. De ja. És ameddig őt csináljuk, addig őt érdemes fölfele állítani, mert ugye itt a blokkunk, meg ledugózni, mert ugye itt a blokkunk, amikor melegítjük, akkor, attól függ, hol melegíted, de én általában gáztűzhelyen szoktam, akkor megdől, és ugye kifolyik belőle az üzemanyag. Üzemanyag az olaj. Na igen, a blokkunkat most félretehetjük. Most fog jönni a La Hengerinho. A hengerünk, ugye ez a Sport Pro, ez nem MK2, csak Sport Pro,
ő bele nem kellett túl sokat belenyúkálni, tehát úgy aránylag szép volt, beépíthető állapot közeli volt a dolog, meglepő módon, mert stage-eknél azért ez nem mindig szokott sikerülni, de ez kultúráltan lett, tehát ezt adom. Egyedül itt van még valami, ami nem tetszik, ezt lehet ki fogjuk venni, sőt biztos, mert azért a kipufogó csatornában ne lógjon már vele ilyen sorja, de valahogy nagyon finoman majd kicsikarom onnan, de lehet az is, hogy benne marad. Na nem, azért nem. Az erős, meg az nagy ahhoz. Azt kivesszük onnan a faszba. De ja, felömlők szépek voltak, ők sem voltak teli jedvával végig, kifújkodtam nyilván, úgyis ki kell még egyszer, hogy tök mindegy. Doppler Endurance főtengelyt fog kapni a dolog, SKF csapágyakkal, és beállítjuk a préshézagot is a mostani videóban, viszont el kell mennem pasztálja, mert elfogyott. És beletesz. Tehát most jön, a főtengely csapágy bekerült, atomra kellett baszni mindent, láthatod a videóban, szétütöttük az egészet apró darabokra, viszlipbe basztuk, a Dopplernek az Endurance-t fogjuk beletenni, ez zsírozva jön, jó hideg, de még hűtünk rajta, mert mindjárt láthatjátok a videót, hogy beletolom. Ja, ez meg... Ez kellőképp meleg. Jó. Tehát ez hidegebb most, mint a legkeményebb telek. És ennek bele kell mennie. Így gyönyörű szépen. Tehát ennek így kell belecsúsznia, normális esetben, ha minden jól működik. Már pedig most minden jól működött. Megkenjük pasztával, és utána összerakjuk szépen. Esetünkben el van takarítva már a blokk, viszont még egy kis törlést adunk neki. Hát, ha esetleg maradt rajta bármi. Hát, nem a legszebb a felülete, mert itt azért már ezt húzták szét egy párszor szerintem, meg rakták össze. Ezt a következő összerakás, széthúzás során azért egy síkolást illene kapnia, de amúgy még használható lesz ez, de tényleg nem a legszebb. Nyilván, hogyha nagyon-nagyon-nagyon okádék lenne, akkor nem tenném össze, mert akkor megsíkoltatnánk. Viszont ezt még úgy ítélem meg, hogy ez még bőven határértéken belül található. Főtengely, Doppler, mindenhez tehet. Jó, nem mindenhez, de nagyon sok mindenhez lehet tenni szépen. Igazából ennyi. Jó, megkenjük pasztával. Az összes szilikonétornak szeretném üzenni, nem fogom megmondani, milyen szilikont használtam, hogy nem kell egy kilométer vastagon megkenni szilikonnal, meg tamitőpasztával se. Nem kell. Ez nem májkrémes kenyér, meg nem lekváros kenyér, meg nem fogkrém. Ez nem ez a gazdagság mérője, hogy mennyi ízé van rajta anyag. Ez az ostobaság mérője, ha hagyom kenyet pasztával. Nem kell. Egy lehellet vékonyan megkened, és az tömíteni fog normálisan. Normális minőségű pasztát használsz, nem a legolcsóbb szart, akkor ez működni fog teljes mértékben csocsi-rogyi módon. Úgyhogy ja, ennyi. Mindjárt fölteszem a másik blokkot. Tehát, megfogod. Kiputyog valami. És ráteszed. Ennek rá kell csúsznia szépen. Rácsúszik a szemekre is, és akkor meg is vagy. Na igen, ennek így kell összemennie. Tehát ez faszán összement. Nem kellett ütni, meg baszogatni. Ez ennyi. Ez összeugrott így, ahogy van, és kész. Tehát ez a csocsirogyi. Szépen összehúzom a cuccokkal. Össze lesz húzva csavarra teljes, utána hozom a főtengely, csekkerőt, és utána beállítjuk teljesen. Na igen, beállítottam a főtengelyt. El lehet rám mondani mindent, hogy kókler vagyok, meg a faszom. De amikor ezt így sikerül beállítani, hogy nem akar megállni, akkor megkössünk már bele, srácok. Tehát ez...
Ugye nem akar megállni a főtengely, bazd meg. Na most egy gyors asztaltakarítás után az fog következni, hogy behelyezzük a simmeringet csettintésre. Puh, azt a kurva, benn van a simmering. Na most eljátszuk ugyanezt a másik oldalon. Csettintésre betesszük a simmeringet szépen. Tehát... benn van a simmering. Na igen, építjük tovább a motyót akkor. Tehát... lesz erre, de be. Na igen, még maradt egy kis dzsuga, kitöröljük. Ez jól be lett állítva ez a tengő most. A tengely beállításról sem lesz videó, valószínűleg soha. Azt ne várjatok, azért valamennyit megtartok magamnak is. Fölpróbáljuk a tömszlit, hogy what's up, man? Bazd meg, ez a tőcsor, ez miért lötyög ennyire? Húha. És elvileg, ha jól néztem, akkor ennek 100%-osnak kell lennie. Jó, az bomba, ezt tudja. Jó, király. Ez meg is jöttünk. Henger megy föl, préshézak beállít, ez cső, puszi. Nagyon fontos dolog, tehát amikor adnak ilyet egy hengerhez, ez az utasítás, ezt nem fölírva, meg a saját gondolataidat kitalálva, mert hogy ezt majd én jobban tudom, jó lesz az, hanem itt ezt betartod. Itt van préshézag megadva, minden van megadva igazából. Ezt elemezgetem most, mondjuk már egyszer elemeztem, de elemezgetjük még egyszer, és majd meglátjuk, hogy mi van. Na most, miután eltávolítottunk mindenféle szennyeződést a henger belsejéből, és lemostuk a kesztyünket is, vagy a kezünket. Ha égtisztított, ilyenkor le kell fújni róla, mert bekapja a karter, és lesz egy nyélen indítás, ez csúnya vége lesz. Tapasztalatból mondom. Ne próbáljátok ki. Higgyétek el nekem. Belőjük a préstávot. Ehhez mellékelt nekünk a Steak Hut egy rakás tömítést, amivel ezt meg tudjuk tenni. Írja a papír, hogy kedves user, amikor belenyúlok a hengerbe én személyesen, akkor nem véletlenül csinálom, mivel hogy ez gyári előírás. Tehát ezt a Stage haték előírják a papíron, hogy menjél és dolgozd meg a csatornákat szépen. Tehát, mint már mondtam, nem véletlenül mondja azt a gyártó, hogy csináld meg azokat a dolgokat, amiről az előbb itt vakertam, mert különben meg fog dögleni a hengered idő előtt, mert szétbassza saját magát. Ha megcsinálod, akkor lesz egy fasz a hengered, ami egy csomó ideig bírja. Úgyhogy ja. Na igen, itt a szokásos kis duma, tehát igen, csináljátok meg mindent, minden igazából. Ennyi. Préshézagot faszán belőttük, az nem lesz videó, mert ott közben már itt mehetőtt haverom is, és akkor ott mindegy másról volt is szó közben, tehát össze-vissza. Ja. Na, préshézag állítás következik Dr. Csizimizivel. Igen. Ezt gyorsan lecsekkeljük. Amúgy ez az MK2 Sport Pro, azt hiszem ez a neve a dolognak. Nem egy rossz henger. Használható eléggé, bár a Stage 6-tal kezd a faszom ki lenni, mert össze-vissza adnak meg mindig mindent.
De kibasztam velük, mert beállítottam a köztes értéket. Úgyhogy ja. Nem baj. Ide ilyen minike csavarok jönnek. És akkor elvileg, meg alátétezve, és akkor elvileg nem fog elállni. Azért jó, amikor így a csavarokra húzkodod rá az alátétet, nagyon faszán bele tudod potyogtatni a blokkba. Na igen, folytatjuk tovább, mint Levike fölhívott. Unatkozik szerintem. Nagyon jó, bele tudod ejteni a dolgokat oda. Tehát... Tehát igen. Ne ejtsetek bele a szívó csatornába semmit. Jó. Van motorotok elfekvőben, nem kell, nem használod, el akarod, hogy szemét esetleg, vagy blokkod, egy EBS blokk, srácok, egy EBS blokkot, ha valaki adna nekem, örök életig hálás lennék érte. Egy Euro 2-es EBS blokkra nagyon régóta vágyok. Valaki adjon már egyet. Kurvára adnám, ha lenne. De nem tenném bele semmibe, csak lenne. Oda, nézd. Oda tenném fel. Pont oda. Ha nagyon imádnám. Ez kész is. Föltesszük még a deknyit. Arra kell figyelni, hogy meglegyenek a szemek. Azok nincsenek benne, akkor nem fog központosan futni. Nem fogod tudni normálisan berúgdalni. Tehát jó, ott már tönkre is kurtuk a falat. Majd vissza kell festeni. Azért olyan nagy anyagi kár nem történt benne. Nem kell megijedni. Az jó. És akkor ez jelen van. Fölcuppantod. Így. Fönn is van. Középre. Ezt ne felejtsétek, hogy van ott is egy. Azt is föl kell tenni. És akkor nem szabad rácibálni, mert akkor elhúzod. Pedig az a lényeg, hogy ragadjon a bélyeg. Ma lesz olyan csavar, ami el van nyalva. Tegnap Csizike már megdöbbenten tapasztalta, hogy itt bizony valami már volt. Kis incidens. De teszünk oda hosszabbat, vagy nem tudom. Nem tudom, miért nem a fúrógéppel csavarom be amúgy. De rövidebb kell. Fölteszlek time. Na igen, tehát elkészült teljesen a blokkunk. Van fönn gyönyörű szépen a hengerünk. Itt ez a plate. Ilyen nem lesz nekem is, már másolás alatt van. Gyújtás oldal. Csocsi Rogyi tudja minden. Compressionünk is van bőven. Végáttételolaj lecserélve. Kicsit eltörölgettem. Még azért el lehet jobban. Tehát ez úgyis koszos lesz, meg meleg lesz, meg az anyám kínja. Hogy ezzel meg is volnánk mi srácok. A tulaj építi be. Ennyi. Hát most erre mit tudok elmondani még? A teljes szett 21-es Delci PHB-G, azt hiszem. A Polininek a karbon membránlapos membránja. Ez a spéci emelő. Szerintem ez gyári csonk amúgy. Doppler Endurance főtengely, 10 millis csapos, vagy 10-es csapos, nem tudom, hogy mondják. Sport Pro MK2 hengerszett, gyári gyújtás, és egy full Malossi variátor per kuplung per minden anyám kínja Malossi benne tetőtől talpig, tokától bokáig.
be kell majd hangolni, úgyhogy ja, igazából, és egy C16-os kipufogót fog kapni a hergelő, tehát a szekér, amúgy komoly lesz, kompresszió van benne bőven, határértéken belül vagyunk, minden irányba, ennyi. Ja, igazából Csocsi-Rogyi tudja. Srácok, ha tetszett a videó, kövessetek, lájkoljatok, iratkozzatok föl, kommenteljetek, csatorna támogató kommentek rottyogjanak, mindenféle baromságot írjatok a komment szekcióba, ezt szeretném kérni tőletek. Ennyi, igazából. Kész van. Végre egy videó, végre egy projekt, amit befejeztem. Amit úgy befejeztem, hogy lehet róla videó is nektek. Lehet örülni. Ma este Turino El Live, AM6 blokk szétszedés, oktatás következik. Ja, és bármilyen motorotok van, ami elfekvőbe van, nem kell, nem használod, ki akarod dobni, ne dob ki, szóljál, elmegyünk érte, vagy ha támogatni szeretnéd a csatornát bármivel, már kaptunk ilyen ajándékot, lesz majd róla videó is szépen, hogy mit kaptunk, meg mi a helyzet. Ennyi igazából. Úgyhogy készen is volnánk. Kövessetek be. Puszi.